Sziget Lajos Guinness rekord kísérlete nyitotta a Margit Szigeti Sörfesztivált. A fiatal magyar kickboxos fejébe vette, hogy megdönti az egyfolytában kickboxozás világrekordját. A Guinness szabályok óránként 6 perc pihenőt engedélyeznek, de minden harmadik órában 18 perc szünet jár. Az első egy óra után hogy érzed magad? Hát viszonylag jól, úgyhogy azt hiszem, hogy a meleg sem zavar annyira. Szerencsére van egy kis szél, ami fúj, úgyhogy egyelőre üdének érzem magam. Hogyha hasonlóképp fogom bírni, nem lesz olyan túlságosan nagy meleg, tudom pótolni megfelelően az elveszett ásványanyagokat, hasonlókat, akkor úgy érzem, hogy menni fog a 12 óra. Hogyan készültél erre? Hát az edzéseken gyakorlatilag megállás nélkül folyamatosan edzettem, ilyen köredzéseket csináltam, árnyékoltam, zsákoltam, ugráló köteleztem, fekvőtámaszoztam, rugdostam, szóval, és mindenféle pihenő nélkül. Az ellenfeleknek mit mondtál, hogy hogyan csinálják? Azt mondtam nekik, hogy szedjék össze magukat. Úgy éreztük, egy ilyen Guinness rekord, az nem érdemel semmiféle egyezkedést. Bementem és játszottam. De ezért gondolom nem vetted annyira halálosan komolyan. Hát ebből annyi igaz, hogy nem ütöttünk, nem rúgtunk olyan erőseket, mint amilyeneket tudunk, hiszen ezt 8 órán, 10 órán keresztül bírni lehetetlen. Tehát ettől függetlenül azért látszott, hogy a mozgás az intenzív. Azt hiszem, hogy mindenféleképpen egy nagyon embert próbáló teljesítmény. Már egy óra múlva is tényleg jelentkeznek olyan tünetek, beszűkül kicsit a látás, tehát térlátása egyre inkább beszűkül, kevésbé látja az oldalról jövő technikákat. És hát az oxigénellátás kis ínséget szenved, ebből adódóan az izmai fáradnak, tehát ezt végigbírni azt hiszem, hogy nem mindennapi teljesítmény lesz. Nagyon szurkolok neki. A közönség is lelkesen szurkolt, hiszen a több mint 8 órás rekord megdöntéséhez komoly biztatásra volt szükség. Hallhatták, hogy az előbb mindössze 2 perc küzdelem után, hogy lihegett Szűcs Zoltán, pedig ő is kétszeres kickbox világbajnok. Neki, mint minden ellenfélnek, még 2-szer kellett visszatérnie a ringbe, így Hugyec óránként 9 ellenféllel küzdött, mindegyikükkel 3x2 percig. Amint ez az idő letelt, már is jött a következő ember, megállás nélkül, de Hugyec jól bírta a megpróbáltatásokat. A kameránk pont az első 3 óra utáni hosszabb pihenőre ért vissza a ringhez. Ekkor gyúrták Hugyec Lajos kissé már fáradt izmait, próbálták minél jobb állapotba hozni ez alatt a 18 perc alatt, hogy ismét fitten folytathassa a küzdelmet. Egyelőre megvagyok. Az első holtpont az megvolt most a vége előtt, de sikeresen letestem rajta, úgyhogy szerintem bírni fogom. Hogyan esett túl ezeken a holtpontokon? Akkor egy picit vissza kell venni a melóból, addig, amíg érzi az ember, hogy keresztül megy rajta, és akkor utána jön az úgynevezett második szél, és akkor az már átsegíti az ember. A küzdelem az úgynevezett light contact szabályok szerint folyt, tehát az ütéseket és a rugásokat tilos volt teljes erővel bevinni, csak az érintési pontig vezethető a támadás. Az igaz, hogy nem teljes erővel folynak a küzdelmek, de azt hiszem, hogy van, aki olyan szinten áll, azzal elég oda tudunk ütni, tehát teljesen meghúzogatjuk az ütéseket és a rugásokat. Volt olyan, amikor tényleg kemény volt? Volt egyszer-kétszer, hogy én is keményebben meghúztam az ütéseket, vagy a rugásokat, meg az ellenfelem is. Még a bírók sem bírták megállás nélkül vezetni a mérkőzést, hanem hasonlóan az ellenfelekhez ők is cserélődtek. De hát az idő múlásával Hugyec Lajos mosolya is kezdett hervadni, főleg így a 6. óra végén járva. Ahogy mondani szokták, a villamosének alatt fekve embernek nem őszinte a mosolya, nem tudom, hogy az enyém milyen, remélem, hogy őszinte. Hát nem kapok röhögölcsöt, az biztos, de azt hiszem, hogy viszonylag jól bírom. Erről, mármint hogy milyen jól bírja Hugyec, a szép számú közönség is meggyőződhetett. No meg az ellenfelek, akik még a 9. órában sem bírtak a világ és Európa bajnok rekorderrel. Hugyec ugyanis 4 világbajnoki és 6 Európa bajnoki címmel büszkélkedhet. Az ellenfelek pedig csak jöttek, mentek, cserélődtek. De amikor a 277. küzdőtárs belépett a ringbe, a közönség hangosan számolta a hátralevő másodperceket. 1, 2, 3, 2, 1. És ebben a pillanatban, amint Ballák Csabát felváltja Linz Majer Szilvia, már megdőlt a Guinness rekord. De a kísérlet még ekkor sem ért véget. A barátok
intéznek, hogy csináljon, még egy órát ráhúzunk, és akkor vége. Mit fáj most? Most? Egy igazi férfinek csak a lelke fáj, úgyhogy nem fáj semmi. Este az elalvásnál mi lesz? Meg tudsz mozdulni? Hogyne. Miért ne? Van még esti program? Hát, bevágunk egy jó pofa sört szerintem.